Sziasztok! Megnézzük azt, hogy a szeretett személlyel mi a helyzet jelenleg, mit érez, mit gondol. Kezdjük is. Mi a helyzet jelenleg a szeretett személyeddel? Férfi jelölőt raktam ki, de ha úgy gondolod, akkor nőt is helyettesíthetsz be helyére. Mi a helyzet jelenleg a szeretett személlyel? Mi a helyzet nála? Mi a helyzet? Úgy tűnik, őnála valamilyen nagy átalakulás van folyamatban. Elképzelhető, hogy volt vagy van egy veszteséges szituáció az életében, vagy legalábbis ő úgy éli meg, és az is lehet, hogy volt egy megbeszélt találkozó, és az hát nem jött össze, vagy legalábbis nem úgy jött össze, ahogyan ő tervezte, és ezért mondjuk most távolságtartás van, vagy hát távol van attól, akivel szerette volna ezt a találkozót, de jelentheti itt a katonatiszt akár azt is, hogy az életében a munkának kiemelt szerepe van most. És például a találkozó lehetett ott is, lehetett volna egy munkával kapcsolatos megbeszélés, hát ami nem túl jól jött össze, ami nem úgy sikerült, ahogy ő szerette volna, és így most nem igazán pozitív hangulatban van. De nézzük meg, hogy mit jelent itt ez a halál. Mit jelent a halál? Mit jelent a halál itt? Egy nagyon nagy lelki átalakulást jelent. Egy nagyon-nagyon nagy lelki átalakuláson megy ő most keresztül. Mit jelent itt a találkozás? A találkozás. Ahol gyermek is van a képen, ott lehetséges, hogy a gyermekekkel vannak problémái, és emiatt van ez a sok bosszankodás benne. Ahol viszont nincsen gyermekről szó, ott viszont tulajdonképpen egy új életszakasszal kapcsolatosan vannak neki bosszúságai, vitái, veszekedései. Mit jelent itt a katonatiszt az ő jelenlegi helyzetében? Hát itt nem a munkára vonatkozik, legalábbis a lapok szerint, hanem arra vonatkozik, hogy ő úgy éli meg, hogy az ő szerelmi élete, vagy érzései, azok nagyon szerencsétlenül alakulnak, és úgy tűnik, hogy ez még jó sokáig így is marad az állandóság lapjával. Ez a szerencsétlen alakulás. Ugyanakkor más esetekben azt is jelentheti, hogy ez egy nem felvállalt kapcsolat, ami viszont érzelmet is tartalmaz, és testi szenvedélyt is tartalmaz, és hát jó, örül, hogy ez megvan tulajdonképpen. Tehát van ilyen jelentése is, hogy ez most mennyire releváns, azt én nem tudom most így megállapítani, bár a lapok alapján túl sok esetben ez nem lehet igaz, mert akkor a veszteség az nem lenne így, vagy az lehet, hogy
többet szeretne, pontosan emiatt a felfokozott vágyak miatt többet szeretne találkozni ezzel a nem felvállalt kapcsolattal, csak hogy nem jönnek össze a találkozók rendre, valami mindig közbe jön, ez ami még lehetséges, többötöknél mondjuk ennek nagyobb esélye van. Jó, akkor megnézzük most, hogy az ő gondolatait mi foglalja le. Mi körüljárnak az ő gondolatai mostanában, úgy általában véve. A házasság lapja esett ki így a kezemből, ahogy keverem, úgyhogy valamilyen elköteleződés körül járnak az ő gondolatai leginkább, majd kiderül, hogy most éppen, ha kirakom, akkor hogy jön ki. Tehát az ő gondolatai most mi körül járnak? Mire gondol ő most? Mostanság. Mire gondol ő? Mire gondol ő? Mire gondol ő itten? Egyes esetekben ugye itt lehetséges, hogy ő már foglalt, és mondjuk ti jelentitek a harmadik, vagy az özvegyasszonyt, akit ő nagy értéknek tekint, nagy ajándéknak tekint, de sajnos van egy olyan körülmény az életében, a gondolataiban, amit mondjuk a házas, akkor azt ő ilyen nagyon korlátozó és nagyon negatív körülményként éli meg, bár szerencsésnek mondja magát, mert hogy még mindig együtt van a házassága. Így gondolhatja ő. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a házasság. Mire vonatkozik itt a házasság? Hát a féltékenységre vonatkozik a házasság, hogy állandó féltékenység van az otthonában, és ez nagyon sok energiáját, erejét elveszi. És lássuk, hogy mit jelent itt az özvegyasszony a gondolataiban. Mit jelent itt? Nagyon sokat gondol rá, nagyon szeretne beszélni vele, belebetegszik ebbe a gondolatba, ugyanakkor pedig, ha van házassága, ahol gyerekek vannak, ugyanakkor mégis a gyerekek mellett dönt. Ha nincs, nem arról van szó, hogy házasság és gyerekek, akkor pedig ugye a gyerekek nagy gyereket is jelentenek, tehát nem csak kicsit, tehát egyáltalán nincsen semmilyen gyerek, akkor pedig egy új döntésre volna szükség. Úgy érzi, úgy gondolja, hogy itt egy más szemszögből kellene ezt a döntést, egy döntést megfontolnia. Mert hogy nagyon rosszul érzi magát a jelenlegi helyzetben, és akkor emiatt kellene egy újfajta, más módon meggondolt döntésre jutnia. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit érez most. Milyen érzések vannak benne, hogyan van ő érzésileg mostanában, milyen érzések kavarognak benne, úgy általában véve. Láttuk, hogy a helyzetét és a gondolatát, és akkor most az érzéseit nézzük meg. Milyen érzések vannak ő benne most általában véve?
nagyon-nagyon nagy átalakuláson megy keresztül az érzéseiben. A korábbi, amit ő korábban stabilnak hitt érzéseket, azok szinte eltűntek az életéből, vagy tünedeznek el, alakulnak át. Én úgy látom, hogy ő neki egy folyamatos változás van most az életében, érzésileg is. Ugye első sorban a helyzeténél ott is kijött ez a nagy átalakulás, arra vonatkozó halál, és itt is kijön, ráadásul az állandósággal megerősítve, és nagyon-nagyon nagy átalakuláson megy ő keresztül. Most megkérdezem először, hogy mit jelent itt az utazás, hova tart ez a változás az ő életében, milyen irányba megy itt az utazás? Egy nagyon-nagyon-nagyon pozitív változás van nála most. Az ajándék és a pénz lapjával, ami nyomatékosítja ezt a pozitív változást, ugye a halál átalakulás lapja és az érzéseiben történik meg ez a nagyon jelentős változás, feltehetőleg egy olyan új érzésvilágot ismer meg, vagy ismer fel, amiről korábban fogalma sem volt, hogy ő képes-e erre. De lássuk itt a halálra, milyen plusz információt kaphatunk. A halál milyen plusz információt jelent. Nagyon sokat bosszankodik. Szerintem ő nem tudja nem tudja kezelni ezt az átalakulást, ami ő benne végbe megy. És ezzel rengeteget bosszankodik, mert hogy itt látható az, hogy ő nagyon magányosnak érzi magát, nagyon vágyik arra, hogy valami dőljön már el, már úgy értem, hogy egy bizonytalaná helyzetből legyen már valami stabil, mert ő úgy érzi most, hogy neki kihúzták a talajt a lába alól, és ezen rengeteget gondolkodik, de nem tudja, hogy ez a változás, ez sorszerű, ennek meg kell történnie. Ez nem úgy van, hogy ő csak úgy azt mondja, hogy akkor most ne változzon. Valószínűleg ezt ő tudatosan leszületése előtt eltervezte, és akkor történik ilyen őrületesen nagy változás, ha korábban az ember már lehetősége lett volna apránként meglépni ezeket a változásokat, de elodázta. Kibújt el a változás elől, elbújt, kislisszant, nem akart ezzel szembenézni, és most elérkezett ahhoz a ponthoz, amikor már nincs menekvés. De megkérdezzük még itt a kevés pénzt. Mit jelent itt a kevés pénz? Igen, én azt gondoltam, hogy az érzéseiben olyan változások mennek végbe, amiről neki korábban fogalma sem volt. Tehát itt amit ő hazudott magának, vagy amit ő úgy élt meg, hogy érzések, akkor rádöbben, hogy azok nem is igazak. Például azt gondolta, hogy nincs szüksége arra, hogy ő szerelmes legyen, ahhoz, hogy ő neki
hogy ő jól érezze magát, ugyanakkor meg most kezd rádöbbenni, hogy az özvegy férfival is, hogy ő nagyon magányosnak érzi magát a szerelem nélkül, ez ürességet jelent benne, és ezek a dolgok változnak, alakulnak át benne, de mint ahogy a végén mutatják a lapok, hogy az ajándék és a pénze, hogy nagyon nagy változáson megy keresztül, így az érzések tekintetében, ami hát szerintem megrémíti. Ezek alapján én úgy gondolom, hogy ő ettől meg van rémülve, próbál persze menekülni, ahogy már korábban is tette, de az állandóság lapjával itt azt hiszem, hogy nincs menekvés, itt most ennek végbe kell menni benne, annak a változásnak. Jó, megnézzük akkor, hogy veled kapcsolatban ő mit gondol. Veled kapcsolatban milyen gondolatai vannak. Elmondom most akkor azt is, hogy ezt már egy nappal előbb fölrakom, ezt a csatorna tagok részére. Egyrészt próbából, mert még az a bajom, hogy eléggé nehezen boldogulok a technikai megvalósításokkal, illetve még töltöm fel az anyagokat, és ezt már próbából úgy próbálom feltenni, hogy akkor csatornán a tagoknak reklámmentes lesz egy nappal előbb, és akkor szerdán este kerül a nyilvános platformra. Jó, akkor megnézzük azt, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Hogyan gondol ő rád? Hogyan gondol ő rád? Nagyon mély gondolatai vannak. Úgy gondolja, hogy a hozzád fűződő viszonyát azt külső körülmények hiúsítják meg újra és újra, esetleg a kapcsolódást, a beszélgetést, de állandóan történik valami, ami megakadályozza a veled való kapcsolatát, és ez nagyon bosszantja őt, nagyon dühös amiatt, hogy így történnek a dolgok, mert egyébként egy nagyon mély lelki kötődést érez irántad, így a gyermeklapjával azt gondolom, hogy ő szeretne újra mélyen lelkileg kapcsolódni hozzád a jövőben is. Legalábbis pillanatnyilag neki ez jár az agyában, az eszében. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a bosszúság? Miért dühös ő? Azért dühös, mert a legváratlanabb helyzetekben jutsz az eszébe, és nagyon nagy szerelemet érez irántad, és ez őt feldühíti állandóan, ezen dühöng, hogy ez hogyan lehetséges, és miért van ez így, pedig most már úgy tűnik, hogy jó ideje nem jön össze semmi, és mégis a legváratlanabb helyeken és körülmények között jutsz eszébe. Mit jelent itt az ellenség? Úgy tűnik, hogy kommunikáció sem nagyon van köztetek, de távolságtartás az biztos. És mint ahogy mondtam, hogy szerintem már jó ideje ez így van. Igen, úgy tűnik, hogy jó ideje nincs közöttetek semmi, és mégis állandóan eszébe jutsz, és állandóan mély szerelmet érez irántad, és ez
kifejezetten dühítőleg hat rá. Nagyon negatívan éli meg. De lássuk a gyermek, mit keres itt. Gyermek. Mint ahogy mondtam, hogy nagyon vágyik arra, hogy egy új kapcsolódás legyen köztetek. Ugyanakkor ez már abban reménykedik, hogy ez már egy megváltozott helyzetből jön létre, akkor, vagy úgy, ahogyan, hogy az már reménytelen legyen, amikor már ez a kevés vagy hiányállapot már változik, átalakul, de ő mindenképpen egy testi-lelki kapcsolódást szeretne, érzelmileg, fizikailag, szóval mindenképpen szeretne újra kapcsolódni hozzád. Jó, megnézzük akkor az érzéseit veled kapcsolatban, hogy milyen érzései vannak neki veled kapcsolatban. Milyen érzései vannak neki veled kapcsolatban? Itt a csatornatagsággal kapcsolatosan elmondom azt is, hogy feltöltök oda ilyen napi megerősítő videókat, tulajdonképpen csak ilyen rövid egyperceseket, olyan hanganyagokat, ami alapján, ami ilyen alapdolgokról beszél, ami önismerethez alapismeretek tulajdonképpen, és ha lesznek egyéb kérések, hogy milyen témában csináljak videók, akkor oda mindenképpen fölkerülnek olyanok is. Külön meg lehet írni, hogy milyen témában. Most is igyekszem megcsinálni, csak ott az a szűk körre vonatkozik. A szűk körnek az energiáját fogja tükrözni azok a videók, és nem a nagy, több százas, több ezres nézőnek az energiája lesz benne, úgyhogy az közelebb fog állni a személyeshez, mint ezek. Jó, akkor megnézzük azt, hogy ő mit érez irántad. Mit érez irántad? Mit érez ő irántad? Mit érez ő irántad? Te vagy neki a reménysugár. Az a reménysugár, aki a lelket tartja benne, mert végtelenül magányos, bezárkózott az ő világába, és a te fényed az a reménycsillag. Igaz, hogy nagyon messze van ez a reménycsillag, nagyon távolból világít, nagyon halványan pislákol, mert újra és újra valami eltakarja előle ezt a fényt, de középen ott van a gyermek, és ez nekem azt sugallja, hogy ő a lelke mélyén úgy érzi, hogy nektek kell, hogy együtt legyetek újra, kell, hogy újra kapcsolódjatok, mert te vagy számára az a fénysugár, aki bearanyozná az életét, és itt ahogy a sor végén az ajándék lapjával, tehát minden kincsek kincse te vagy. De megkérdezzük itt az özvegyembert, milyen érzések, illetve mit tudhatunk meg bővebben az özvegyemberrel kapcsolatban.
Igen, ugye az özvegyember az kilátástalannak látja a helyzetet, bár látja, vagyis reménykedik, abba a nagyon távoli csillagot vette célba a tekintetével, és reménykedik egy szerencsés fordulatban, de úgy érzi, hogy a jelenlegi betegeskedő kommunikáció, vagy egyáltalán nincs kommunikáció köztetek, hogy legalább abban valamiféle változás áll be, ott legalább szerencséje lesz, mert te vagy neki a csillag, az érzelmei minden szempontból hozzád kötik. Lássuk, mit jelent itt az ajándék. Az összes nagyon negatív lap kijött, hova, miért, és minden negatív lap kijött. Az összes negatív lap kijött az ajándékra, és ez nekem azt jelenti a végén a szerelem lapjával, mert azt jelenti, hogy az ajándék az volna, hogyha ez a szerencsétlenség, a veszekedések, a hazugságok, azok mind elmúlnának végre, és valami olyan helyzetbe jutna, hogy a jelenlegi szegénység, érzelmi szegénység, érzelmi hiány, azok eltűnnének az életéből is, és végre a szerelemnél kiköthetne, a szerelemhez elmehetne. Tehát, hogy az összes létező negatív lap kijött, tehát ő azt szeretné, hogy tűnjön már el az életéből minden rossz, minden negatív, és hadd élje meg végre ezt a tiszta, szép érzést, amit ez a szerelem lapja mutat. A gyermekre is rákérdezek, hogy mit jelent a gyermek itt. Mit jelent itt a gyermek? Arra még rákérdezek. Öröm és boldogságot remél attól, hogyha itt bekövetkezne ez az újrakezdés, reménykedik egy váratlan eseményben, és nagyon vágyik erre, hogy ez megtörténjen. Hát, érzéseit tekintve elég szépek ezek az érzések, mit nem mondjak, veled kapcsolatosan. Megkérdezzük azt, hogy lesz-e ebből valami? Mert gyönyörű, szép érzései vannak. Gondolatában is te vagy a szívkirálynő, akihez szoros érzelmek kötik, akivel kapcsolatosan állandóan ott vannak a gondolatai, de fog-e valami változni? Tehát mi történik köztetek a következő 1-2 hétben? Mi történik köztetek történés és tényleges cselekvés tekintetében? Mi történik köztetek a következő 1-2 hétben? Mi történik köztetek? Mi történik köztetek a következő 1-2 hétben? Mi történik? Nagyon mély félelmek lesznek. Én nem látnék ebből tényleges cselekvést. A reményhez mennek a lovak, a remény felé,
Tehát valahogy azért úgy alakulnak a dolgok, hogy egy picivel nagyobb esélye lesz annak, hogy történik valami pozitív változás. Nekem most az jön így hirtelen, hogy tehát az a mély átalakulás, ami benne most történik érzelmi szinten, illetve a valóságában is, az itt meg fog köztetek is valamilyen módon nyilvánulni, de rákérdezünk most erre a féltékenységre. Rákérdezek a féltékenységre. Lehet ő neki otthon az otthonában egy olyan valaki, aki tényleg féltékeny, és az rányomja a bélyegét erre az egész változásra. Rákérdezek arra, hogy mi itt ez a betegség. Igen, nagyon sokat gondolkodik majd azon, hogy hogyan lehetne ezt a hazugságokat, ezt a hiányállapotot, ezt a jelenlegi helyzetet hogyan lehetne valahogy szerencsévé átformálni, vagy pozitív dologgá. De mint mondtam az előbb, nekem itt nem mutatkozik az, hogy itt történni is fog ténylegesen valami közeledés, de még az utazásra rákérdezek. Az utazás, hová vezet ez az út? Egy nagyon nagy átalakuláshoz is, amivel kezdtük, azzal zárjuk is, hogy egy nagyon nagy átalakuláshoz a veszteségek egy nagyon pozitív, jó dologbá fognak alakulni, de nem most. A reménylapja az egy hosszabb távú dolgot jelöl, akár hónapokat, sok hónapot is jelölhet. Nem azt mondja, hogy 1-2 héten belül lesz látható eredménye ennek a nagy átalakulásnak, de itt a pénzlapjával újra nyomatékosítva a halál, tehát ez egy nagyon-nagyon nagy átalakulás, amin ő keresztül megy, és úgy tűnik ehhez sok idő kell. Viszont ha te úgy gondolod, hogy kivárod ezt az időt, illetve érdemes ő arra, mert jól bánik veled, és minden szempontból ő a tökéletes számodra, akkor lehet, hogy érdemes lesz várni, bár erre nincsen garancia semmi. Tehát ezt úgy érdemes végig gondolnod, hogy ez egy elég hosszú távú várakozást jelent. Őszintén szólva, én ha 20-30 éves lennék, akkor én biztosan nem várnék. De már nem annyi vagyok, úgyhogy... Mert ez nagyon bizonytalan. És ez nagyon attól függ, hogy hogyan bánik veled, hogyan viselkedik, mennyire őszinte, mennyire megnyíló, amikor együtt vagytok. De itt biztosan én nem számítanék arra, hogy itt nagyon jelentős dolgok történnek ebben a következő 1-2 hétben. Köszönöm, ha itt vagy, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, megírod a véleményedet, hogy esetleg téged hogyan érint, vagy mit gondolsz erről az egészről. Minden jót kívánok, jó döntést ahhoz, hogy hogyan alakítsd az életedet, mert ez mindenképpen elgondolkodtató helyzet, az biztos. Minden jót kívánok nektek, sziasztok!